Vagy most téged is bedob. Jaj, akkor ott is Hát riszkóló csak. szerintem. Aha, itt van. Úristen, ez micsoda? De Csernobil. paks. Paks. Ez mi? Ez Exit. zöld. Higgyünk ennek az exitnek? Hát Oh, ez mi a osztó. fasz? Autópálya. De merre kell menni? Se balra, se jobbra. Ott volt még valami. Nem? Mi? Láthatatlan fal van, vagy mi? Nem tudom, úgy tűnik. Ja, az van. Csak hogy... Itt egy garázsajtó. Igen, azt mondom, hogy itt volt valami. Stay in the light. Oh. Itt írja Piros stay. meg zöld van. Na várjál, és itt kint változik valami? Nem. Igen, de itt kint meg nincs semmi. Annyi Exit. annyi volt, hogy stay in the light. Mi? Ja. Mi a Oh, fa? loading. Ez mi Ja, volt? mind a hárman oda kellett menni. Na bazd meg. Escape the habitable zone. Habitable Habitable. zone. Ez mi a fasz? Habitable. Nem tudom. Oh, Nekem is Úristen. sprintelni kell. itt fix. vannak 4. Jó, ez nem nyílik. Itt fix, hogy Ez kell se. sprintelni. Itt olyan fog jönni mögöttünk, beszarsz. Találtam valamit. A kiállok. Mi? Megvan az exit. Oh. MEG. Mi a Meg. Na jó, állj, ne. Na, Mit kell ez csinálni? mi? Ez Ez mi? mi? Ez mi a Ez Nyomd nincs meg, meg, vigyázz. próbál megfejteni. Vigyázz. Mi? Ja, required. Mutasd. Ja, megvan. Várj. Required code ott van jobb oldalt, hogy még kód kell. Mutasd. Vagy Igen. csinálod. Próbálom. Nem Ú, de beront itt valami, figyeld, ott. Direkt becsuktam az ajtót. Ja, be tudtad csukni. Mm. Nice. Jó hideg lehet itt amúgy. Milyen húzat. Ja, megvan. Gyere Jó. csak. Basznád, ahogy basznád neked. Jó. Nem. De mindjárt megvan. X, A, jó, igen, és LD, USP, LD. Ez a, jó, megvan. Az igen. Csak meg kell találni a cuccokat, hogy mi hol van. Oh shit. Mi nem Isten, akarsz mi kidobni ez egy a flashlightot? Mert? Tudok? Mert nekem Ja, Itt van. drop. hol? Itt van. Ott van valami zöld. Nézd. Lehet van még egy ilyen lehet simi. itt mondta, hogy stay in the light. Micsoda? Új, power management. Segíts, ez mi? Ez ugyanaz? Nem, ez kurvára ugyanaz. Power management. Enable. Oh, A gépeket is lehet használni. Password. micsoda? Mi a password vajon? Nézd, ott van Nem. kinn a ahol voltunk. Password. Nigga. Ja, Hát, invalid. Volt akkor ez. Megvan a igen. password. Mi a password? mi? It, heard you. Itt van az asztal. It are you. Heard. It heard you. Ja, Jó, behallott. hallott téged. Level 0. Meg habitable zone. Mi? Survival difficulty. Ja, ugye az ahol előbb voltunk a garázs, az csak minimal danger. Úristen, várjál csak, It heard you. Gate van Dexe. Do you want to unlock restricted areas? Run. High security Gate.exe. gates. Jó. Do you want to unlock? Unlockoltuk a high security Replace area-kat. practice. Protector survivors. Az igen. Igen, run. És itt? You unlocked. Proceed with caution. Ajjaj. Innen merre? Do not A show. lifttel nem lehet semmit csinálni. Hát most kinyitottunk valami nagyon rejtélyes helyet. De hol? Az ott mi a Mi? Kígyó? Nem, így kábelek. Csű.
Hát ennek a liftnek kell kinyílnia. Igen. Hát, Lehet most mindegyik hol gépen már? ki kell unlockolni. Jó, 4 darab gép van, próbáljunk meg mindegyiken egyszerre rányomni. Jó? Ja, de 3 vagyunk. Fuck. Mi volt a It heard jelszó? you. Itt heard heard you. Próbáljuk már minden 3 rányomni egyszerre. Semmi. Ez egyes, innen jöttünk, ja. De nem, hát itt nincs itt a garázsnál az a szar, ami itt volt. De most nyílt ki, lehet, várjál csak. F nem. Valami gép. De ez nem is az, nem? Ezt mondom, hogy ez nem Ez egy másik szóval. What the fuck is this? Itt, ez zárva. Itt jöttünk fel, eltűnt az ára izéről a... Na mindegy. innen. Itt, tudod, itt volt egy ilyen szar. Igen, azt mondom én is, hogy volt valami. Ja, itt... Várj meg. De itt vagy up-down. És most miért? Ja, mert a garázsnál bal oldalt volt egy olyan, hogy up. Enter the hub and activate the outpost hub. Mi van? Most újra kezdődött. És most? Aha. És most Aha. kinyitottuk, oké. Azt, ami az Amazon. Ó, ne. Valami jó. Ó, de gondol. Meg is haltam egyből. Az igen. Igen, mondták, hogy stay in the light. Ja, tényleg. Hello, A stop. kurva nyugat. Van kék ajtó. De Hát ezt jókor mondják, hogy szén, de lány. almond. Szabi. Figyelj csak. Szabi. Mutatok neked egy olyan dolgot, amit még biztos, hogy soha büdös életben nem hallottál tőlem. Figyelj. Figyelj, Szabolcs. Valami. Stay in the light. Oh. Szabi, bazd meg. Na mindegy, volt ennek. De ki tudod nyitni azokat? Mindjárt jövök lól. Oké. Amúgy mennyi van a szerintem? Jó, szarul áll a szerintem. Mi? Hogy kapott el? Túl kinnáltál. Hát de még világos váltam ki, baszom. Na oda át kell futnom, hogy mindjárt megvárom. Takarjatok már innen. Na. Ó, elfogyott a stamina. Még neki. Oh shit. Hát ez lehetetlen. Elfogyott a nem lehet, stamina. nem. Mondtam, hogy kajak. Balázs még itt van? Nem lehet. Balázs már nincs Ah, itt. És most nincs flash, ó, most nem is lehet, elszedtünk hát itt mindent. mindig elmegy az áram. Hát igen, de visszajön. Várja. Vár meg. Akkor kell mozognod, Most! amikor vissza. Talaj, Ide jön be. Oh shit. Nincs stamina. Jó, beértem. Oh, Ja, hogy kiad egy hangot, mikor jön. igen. Ja. Találtam És mikor? Almond Buttert megint. Flashlight is. Ennyi nem lett Nem lehet több, ez az ücsi kell ahhoz, hogy legyen fog. Nem, ez Sanity szerintem csak. Na menjünk. Ah, ne, ez de no. Ez cool. Halálnak halok biztos. Nem túléltem. Túléltettem úgy? Következőjében. Egy jobbra vagyok. Ó, meghaltam. Ó, nem. Ó, azt a kurva, hogy értük túl. Épp hogy. Na, menjünk tovább. És így simán Semmi begyalogolunk, bazd meg azt. Go. Á, nem megyek, mert blokkolt valamelyik. Amúgy épp, hogy túléled az utolsó pillanatban. Hú, geci. Valamelyik blokkolt. Amúgy Ez is annyi a üres. taktika az egészben, hogy Na mi? Sétálva kezd. Ez most nagyon hamar kapcsolódott le, halló? Menjünk. Mi a fasz? Jó, most spectatorek. A fal mellé kell állni. Igen.
Szerintem az nem segít. Nagyon szorosan a falhoz. Meg mikor már ott vagy majdnem. Nem hiszem, ez segít, mert attól még ment utána, hogy a falnál álltál. Tudom, már van 1 millió almond waterem amúgy. Ja, hogy ez az agy, ez lefele megy. Van egy Igen. ilyen likvid benne. Mert szerinted felfele? Nem, hanem pirosra várt. Ja, azért kell az megyek. almond volt. Éreztem, hogy valami fogdos. Valami fogdus. Hát Jani megjelent. Ja? Eltörpintesz rá. Mhm. Úti van a belőle. Fussatok, geci. Jé. Ó, ne, ez mi? Figyelj. Ó, de nem megyek be szerintem, az sötét. Te, menjetek. Azaz, új. Ennyi. Szevasz Balázs. Sziasztok. Szí. Station. Bocsánat, csak backroomsnak a backendjét megírtam. Semmi Na, baj. azt most merre? Hát menjünk erre, akkor Station. Vagy Station. elmutatja annyi. Vagy nagyon érzem, hogy jönni fog itt valami. Mindjárt szembe veletek. Vaszt. Az hova bújjunk? Sehova. Ide be. Utak visszafele. Ugyanaz van. Ó, lámpa. És 2 volt csak. Hát szopó. Azt a kurva geci! Mi a fasz? Mi van? Mert valaki Hol kell világítson átmenni? nekem. Sebez vagy mi? Én meghaltam. Nem, Google-ba kell átmenni alatt. Mert legugoltam. lámpát. Hát legugoltam Lehet, mindig. lehet beszívtad. Még hosszan kell nyomni a C-t, hogy gugoljak? Aha. Aha. Kontrollt. Ja. Jó, én egy C-t nyomtam végig. Oh. Gec. Oh. Nem, a fasz. Valami jönni fog szembe, biztos. Ó, mögöttetek, fus. Vicceltem. Ú, te. Nem szopazd Az be. ordibálna szerintem. Hódiba, az biztos. Takaroljuk a földemről. De várj, mert minden ugyanúgy néz ki. Itt van. Ez mi? Aha, az bezárult. Nem. Oh. Ó. És nem élettem újra, szóval hajrá, fiúk. Ja, Ó, majd loading. most. Mik ezek a mapok? Pipe Dreams. Én arra De vagyok ez milyen kíváncsi, hogy... elmebetegnek kell lenni, hogy valaki kitalálja egy ilyet. Én Hát arra vagyok kíváncsi, hogy van-e benne ez a csúszdás rész, ami van a Backroomsban. Van, meg benne van a izé. az nagyon az vagány. úszoda. Ó, azt láttam az adás. Ez mi? East Substation, West Sub... Ez mi? Milyen? Jász? Gyerünk Among Us. Ezért kéne a villanyszerelő. Hát az mi vagyok én? De ez nem mit csinálja? Figyelj, Jani, Szabina izé fel. Meg Google most lenne, izé felé Google. De felfele néz. Van valami. És ez itt mi? Itt. Mert ezzel nem lehet semmi se Ó, csinálni. nézd csak. Ne, be lehet itt jönni. Gyertek itt. Innen jöttünk. Hm? Ó, de hogy is. Ó, az igen. De... Danger. Mi baj Egy lesz? főkapcsoló. Ó, lámpa. Belépek a idejébe, a villanyórába belépek, de semmit nem tudok. Ja. Ó, itt folytatódik. Erre nagyon hosszú. Várjál már. Ilyen szovjet szervergépek. Hova siettek? Itt egy ATM. Ez, Micsoda? vagy ez mi ez a Tetris? I found it. The fuck is Hol? this? Ó, itt egy... Mit foundoltál meg? Itt... Valamit megtaláltam ott titkó, és is kapcsoltam, és ott már zölden világít. Ajaj. Igen. Ez itt mi? Ami pirosan világít, azt nézzétek, mert a zöldéket csinálnak. Most van Ó. felkapcsoltam. Nem, ez mindig piros. Hát- Nem láttok az árnyéktól, Mo. Ja, mert ezek... Ja. Nem látod ezeket a fekete szarokat. Ah, Jó. zöld. Jó, megvan az Na. is. És mennyit kell felkapcsolni? Nem tudom. Mindet, ami itt van. Hát ez mennyi van?
Nem Mert tudom. eddig csak 2 találtunk. De játékból kinézve biztos olyan vagy 20. Tudod. Tudtam. Vagy menjünk vissza, nézzük meg. Hol a kijárat? Nem tudom. Ne gondolom az, ahol az a kijárat, ahol volt az a szar, nem? Hát, És most itt. 2, ja, hogy 9 darab van. Mert most 2 A van, kettő kész. 2 van felkapcsolva. 9 darab van. Úristen. De akkor még 7-et meg kell találjunk. Akkor 7 olyan Heted? pirosat. Ja, még 7-et. Szerintem. Legalábbis. Hát most felkapcsoltunk 2 ilyen boxot. Azt, azt 2 világít ott kint. Úristen. És ennyi. De hát erre nem lehet már sehova se eljönni, nem? Hát már sem erre már. Itt azt írja, hogy blind it and run. Rá kell világítani és futni, azt írja. Kösz. Ajaj. Nem hangzik jól. Nem. De visszafele még lehet menni. Zsákutca. Ja. Visszafele is. Milyen szomorúan mondtad? Hallottuk benne a És kétség. ennyi az egész. Ja. Hát itt mindkét irányba a zsákutca. Jaj, bent tényleg is. itt van a villanyórában írja, hogy 2 fel van. 2 zöld. Ja. Na, még akkor kell... Ó, geci. Ja, de itt van, nézd csak, amit kiír. East Substation, még egyet ki kéne nyitni, az kinyílna. Lehet, az amúgy East. lehet csak egy kell, azt akkor az íz kinyíl. Ja, egy kéne. Azt mondom, ez egy. Nem tudom. Jödő. Hm. Itt van egy ajtó, amit nem nyitottunk. Ó, itt van bent, az itt volt egy ajtó előttünk. Ó, geci. És ki fog nyílni a kapu. Gondolom. Megyek megnézem. Már mind a 3 világít, várjál. Igen. És ez itt Nem kinyílt. nyílt ki semmi. De itt ez kinyílt. Hol? Tana, gyere. Ja. És itt van ez a papír, hogy blind it and run. És gondolom, Rá kell, bele kell világítani a Úgy személybe. nem már, és hogy futni. néz ki. Mancsai vannak. Hát Ez ez nincs cool. semmi. Itt van még egyszer. Blind it and run. XD. Itt, ez mi az a piros? Ez valami kurva lesz. Ja. Majd mikroszkóp, meg flashlightok. Találtam még egy pirosat. És kapcsolom fölfele őket. Egy megvan. Ó. Ez nagyon hosszú, itt nézd csak. És itt biztos, hogy jönni fog. Jön. Menj vissza. Menjél, és Ja, menjél. várj, de meg kell blindolni, hát. Ja. Megvakult, visszament. Igen, ja, visszamegy. Aha, elfutott vissza. Na, van egy szörny, amit le tudunk győzni. Fix nem. Biztos, hogy amúgy ide fog merülni. harmadjára jön, azt van leharap még az egy- arcunkat. Ugye most Meg keresni kell az felkapom. elemeket. Megint jön. Ne. Világítsák Hol? körülöttem. Világítsák Hol? körülöttem. Hol? Miről beszélsz? Nem is jön. Ez csak ilyen, volt ilyen. Szabinak már nála jumpscare. fasza, azért mondja. Szóval már látok Hát, azt, csak. akar ezt a lúnyát. Akkor még egy kell megint. Yes. És mi fog Megnézem kinyílni, a hogyha- másikat. Itt van. Mhm. Itt van a izé, és segítség. Megvan. Világítunk rá magadra. Hogy nézek? Igen. Szabi, basszad meg hátulra, tedd be neki. Csináljad addig. Csinálom. Megyek, addig Vissza kell menni, vagy mi? Meg vagyunk. Elvileg. Hello. Nem vagyunk kemény fényben, mi hagyja? Hello, Mi fiatal. van? Mi van? Hússág, Nem geci. picsambaszlak. Jó, menjünk. Visszafele. Gondolom. Mi ez a hegyi kecske volt? Jaj, ne megint világít, ez az valami. Mi ez az effekt? Meghaltam. Mi a fasz? Te hogy haltál meg?
Valami Ezekből a történik. smiley-ból. Milyen smiley? What happened? I must be lost anything. Low sanity Aha. vannak, aztán onnan kéne fekni. Meghaltam a smiley-ból. Ó, nincs Icsi! Dobok ki, itt van. Itt meg What gyorsan. the fuck? Gyorsan így állíts itt, mert Drop item! ott van ember, ott van. Rakd be a kezedbe, hogy mi a fasz, 2-es, 3-assal váltsál rá. Ott a kutya amúgy. Ott van, hú, geci. Na megint jön. Shit, geci. Jaj! Lekapcsoltam véletlen a lámpát. Na jó, és volt hol? Hát volt egy ajtó még. Gondolom vissza kell menni, nem? Hát nem ez nyílt ki. Valami biztos kinyílt. Erre elmentünk? Igen, és itt záró. Ó. Aha. Jó. De itt még mindig záró. Nem tudom. Erre szerintem. Gondolom ez nyílt ki. Ott az a kis geci is. Aj, más, még egy. Csukd már be az ajtót, a másikat. Jaj, ez jön. De amikor mész az utcán este, azt így ugat rád a kutya. Kb. Nem harapodok. Jó. Ifi nem harap. Ez amúgy ilyen elektromos vízünkben geci? Igen, azt nézem, hogy lehet bele kéne csalni. Ebbe, gyere ide, hát akkor gyere ide. Azon nem hiszem, hogy valamit is árt neki. No, hát Nagyon ordítanak, Jön. geci. ebből a szobában nincs semmi. Mi? Nem. Van vérnyom. Itt van egy nyíl, hogy erre. Ide bemászok. Ati. Hm? Itt mögötted. Találtam még egy olyan szart. Na. Nehogy megnézem, akkor mi van itt. Már csatlakozik hozzá, akkor ő hozzá. Ő oda, ők ide. Aha. Ja. Nem tudom, miért haltam meg a smiley-ból, geci. Na, mert nem ittál. Szerint is Bört. faszt. Én megyek arra, merre a nyílmutasra. Én is erre jöttem. Úgyhogy itt arra gondolsz, ahol át kell jönni Google-val. Ott vagyok mögöttem. Itt van a kövízé. Az a box. Ja. Az a box. Hm. Na, Na, ha Nem kit ezt akarod azért nála letoljuk képből? amúgy. Talán elég volt. Negyed 10 ma. hát az mi van akkor? X-Day. Ja, értem. Mi? Ó, hát belemész. Megkúrt az áram, geci. Mert belement. Ó, Mi a hát. szarba. És most elő kell megcsinálnia, vagy 6-ot még. Nem, csak 3-at szerintem. Nem, Nem, már már csak csak egyet három. kell. Már csak Egyet. egyet kell. Ezt merre Egy. vittem? Innen. Mert én megcsináltam Na, kettőt, akkor neki már csak mozgom. egyet kell. Ja, és még megtalál neki járatot. Azt hívjuk olyan, hogy gyere simogatsz meg a kutyát, nem harap, azt így elkezd ugatni. Ne, bazd meg, és tényleg egy nincs meg. Egy darab kell. Ja. Aj, na már. Hát az hol lett az És most- egy itt egészen belül, bazd meg. Vissza kell menni teljesen, geci. Meg kell nézni az összeset.
De jó, azt tudom, hogy biztos, hogy itt valahol itt van. Az biztos. Hát erre nem voltatok. De itt most jöttem ki innen. Ja. Ja, csak körbe mentél. Azért erre van fixem, mert hogy... Ugye az elektromos vízon egy csomó helyen. tudom, de hogy ő belemegy, akkor kurvára nem hagyja meg. Hát olyan nagy fasz halálunk volt. Tilla véletlen belementem. Kurva anyádod! Jó van Beszartam. Alt F4. Beszartam. Itt Vagy amúgy, kezdődik hogyha most már újra. megint csak egy darab kell, akkor Akkor úgy jó. úgy jó. Ó, egy darab Most kell egy kaja. darab kell. Szabi? Ha? Hát nem tudom. Elég necces. Nyitva az ajtó. Hát akkor valószínű. Fixen. Hol a kutya? Hol a kutya? Ott van. Baszod! Ez komoly. És egy ajtó. Úristen. Megvan. Menjünk innen, menjünk innen. Világítsára, világítsára. Jön. Jöjj. Hú, pedig get the fuck out. Na. Ati az Tilla meghalt. meghalt. Valamiben. Ja, Sanity. Ja, Sanity. Ja. Hát az Hogy cafak. szétesett, mint egy Lego. Ja, Szabi! mi van? Mindjárt lesz itt egy kutya, azt Nyitva az megvoltam ajtó. Oh. Isten. Ez mi? Jaj, de jó. Úristen, végre. Nem lesz. Ez a level 3 volt csak amúgy. Gondoljatok Isten, bele, hány level? gondoljatok bele, hogyha Ati nem hal meg, akkor addig meg kell várnotok. Még vissza nem jön. Úristen. Tényleg, Geci. Most Ati... Szabi! Mi van? Nem tudok menni Atitól. Nem áll. De elblokkol Ati. Ugolj le. Sikerül. Azt a kurva. Na nézzük. Az olyan, mint a Robloxos játék, a izé... A Doors. Doors, aha. Abban is vannak kemény jumpscare-ek. De én egyszer beszartam tőle. Pók rádúrik a fiókból. Azt a Tilla kurva. meddig húgyozni, hogy mi az a Itt cigéz? kellnél felgesszi. Kiment egy rágyújtani. Olyan, mint valami izé amúgy. Suli. Halljátok, elaludnátok a suliba, felkelnétek, este azt kijönnétek, azt ez lenne az izé, hogy kijöztök. Új. Basz meg. Visszamennék aludni. Jó Ja. lehetne itt aludni biztos. Ez rá. Esik az eső, ilyenek. Mit van az egész? Nekem. Ó, Ó, már mi a... Ó, már megint ez. de Attinak is ide kell jönni. Ez miért ilyen színes ez az ajtó? Na, Attinak is ide kell jönni, hogy kimenjünk. Nem tudom. Jaj, nem áll. Szerintem igen. Ó, Valaki te csörgésen pogány van. néz ki az ablakon. Mi? Ez milyen klassz. Látjuk a mapot. Hát látjuk a mapot. Ja, baszkajak. Nem tudom, ez mentünk. Na mindent megnéztünk már megint. Hát azt mondom. De mindannyiunknak jönni kell. Ja, ki kell menni. Csörgessétek meg addig. Nézzétek meg tovább. Várj. Ó, várjál csak. Gyűjtsetek Egy létre. cuccokat. Az lesz. Ez Meg egy mi? lift. Juice. Juice. Juice World. Találtam Juice-t. Ajaj. Speed, speed boostot ad. Auschwitzbe. Speed boostot ad a Juice. Ajaj. Auschwitzbe vele. Auschwitzbe béle. Ott egy italautomata. Hát még Ajaj. erre még van a Szabi. Milyen Micsoda? kis folyosó lesz. Add be Szabit. Mi a fasz ez a sok? Energy bar. Ne, nézd az ablakot, nézd az ablakot! Demogorgon, Ó, geci. geci, azt most mit csinálsz? Na, pont.
Menjünk innen, vagy mi? Nem. Kopók. Kopuk az ablak. A vasz, kiszeret az ablakon. Megölt. Megölt? Ah, Azt de hiszem, ki megölt. faszén mész közel hozzá amúgy. Ott egy Be papír akartam menni a megint. szobába. Ez mi? Kérdőjek itt. Tip. Gondolom el kell találni a helyes sor. Szépen. Hoppá. A fuck. Azt ennél is. Azt van itt 4 darab vending machine, bazd meg. Nem mondom már. Úristen. De már nincs. Eltűnt. Ja. Tényleg még mindig akkor. Az. Ő sem most fog visszajönni. Ott volt megint az ablakban, amúgy. Ó, Vörös volt, megint ott volt a szeme. jön már. Melyik a teme? Jó, én addig... Így Hát nem tudom, amúgy. kivilágítom ott is szemét.